Szerintem elég nehéz rávenni, hogy fejlődsz egy nyelvben, és azért én mindig próbálok um, összehasonlítani a nyelvvel kapcsolatos korábbi tapasztalaimat a jelenlegi tapasztalaimmal. Um, és ezt mit jelent? Ez azt jelenti, hogy mindig próbálok érteni, hogy mire voltam képes a múltban, és mire vagyok képes most a jelen időben. És például tegnap egy nagyon érdekes dolog történt. Szóval mentem a konditerembe, és elvesztettem az ugrókotelemet, és akartam beszélni a titkárnővel, vagy nem tudom, az a nő, aki mindig vagy a férfi, aki mindig a konditeremben van. És mentem hozzá, és elkezdtem elmagyarázni, hogy múlt héten elvesztettem a ugrókotelemet, és csak most jöttem rá, hogy nincs otthon, és szeretném kérdezni, hogy esetleg nincs itt valahol. És aztán ő megmondta nekem, hogy, vagy igen, ő mondta nekem, hogy lehet, hogy egy Lost and Found dobozban van, és mondta, hol van a doboz, bla bla bla, és aztán én újra megkérdeztem valamit, nem is emlékszem, hogy mit, de egy teljesen beszélgetést folytattunk magyarul. És nekem az egy nagyon teljesítményem volt, mert korábban mindig majdnem mindenki váltott át angolra. És nem tudom-e, hogy az a nő tudta, hogy külföldi vagyok, lehet. Mert tudom, hogy még egy kicsi van egy akcentusom, és nem csak azt, hanem azt is, hogy egy kicsit megállítottam, mert akartam egy kicsit gondolni, mielőtt válaszoltam. És de igen, elég folyékonyan ment a beszélgetést, és nagyon, nagyon büszke vagyok rá, és nagyon, nem is tudom, hogyan mondani, de nagyon tetszik, amikor valaki nem vál át gyorsan angolra. Mert nem tudom, bárha nem olyan jól kifejezem magam, vagy nem olyan jól beszél, vagy gyorsan, nekem az nagyon cuki, vagy nem tudom, nagyon jól esik, amikor valaki látszik, hogy nehéz elmagyarázni valamit, vagy csak beszélni, de ennek ellenére magyarul beszél. Ez nekem nagyon fontos, mert azért vagyok itt Magyarországon, hogy gyakoroljam a nyelvet. És igen, elég jól esett, és szerintem ezt is jelzi, hogy fejlődtem. Mert az is
egy mérföldkő, hogy tudtam követni egy elég hosszú beszélgetést csak magyarul, és nem is annyira gondoltam, csak egy kicsit, nem is annyira, vagy tudod, nem is annyira, csak úgy beszéltem, és nem is tudom hogyan, mert 6:30 volt. Nem is tudom, hogy hogyan járt olyan frissen az ágyam, de most már is nagyon korán, és mindig valamit tanulok, vagy valamit csinálok, amikor felkelek, de mindegy. Nagyon jól esett. Csak az az egész. Itt is írtam pár mondatot, amire eszembe jött, amikor elkészültem a videóra, és ezt például nem tudtam, hogyan kell mondani, szóval felnéztem az interneten, és most már tudom. Igazából tudtam, de nem aktívan. Amikor láttam a mondatot, aztán rájöttem, hogy ismerem ezt a kifejezést. És aztán itt aztán az új kifejezéssel csináltam új példát, és csak annyi volt.